Megyek utána, mellettem elférsz. Igen, könyveket írta. Pletyka anyu. A versek alapján kell kitalálnia a tanulóknak, hogy ki is lehet a költemény szerzője. Rendhagyó tanórákat szervezett a Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium, így amíg a végzősök érettségiztek, addig az alsóbb évesek a Dunaparton szerezhettek új ismereteket. Kicsit kényszer szült ezt a megoldást, hiszen korábban Covid miatt, mikor a féltanári kar lebetegedett, akkor kellett egy ilyen rendkívüli szünetet rendelnünk, és akkor most ezt az érettségi szünetben gondoltuk pótolni. De hát mivel az épületben különben se lehetnek, az idő pedig jó, környezet kiváló, ezért gondoltunk akkor, hogy egy ilyen kis rendhagyó programsorozatot csinálunk. Hát különböző állomások vannak, hát mindegyik szaktanár igyekezett saját területéhez kapcsolódó programot választani. Pilisi tanár úrnál ott mikroszkópon nézegetnek mindenféle mintákat, lesznek kísérletek is. Mi itt éppen Vizek az irodalomban címmel hoztunk kis részleteket, amikből fel kell ismerni, hogy vajon melyik vízről, Dunáról, Balatonról, Rajnáról van éppen szó, és akkor utána a kis állomást, ha befejezték, akkor mennek tovább a következőre. Hát komolyan Tüskevár, ez le van írva konkrétan. Ez az. Nem lehet, hogy esetleg az a címe ennek a műnek alatt, aki erről, hogy Tüskevár. Az meg Fekete István. Az meg Fekete István. A diákok itt az állomáson a Dunával ismerkednek meg, a Duna felszínformálását tekintjük át, egy kis történelmi részbe ágyazva, Altaripa földrajzi elhelyezkedése, illetve azoknak a meghatározó, hogy mi miatt alakult ki itt település, ez lenne az egyik része, a másik pedig egy általános vízföldrajzi felszínformálási feladat. 9.-10. évfolyamnak már jobban megy, velük már ezt annak idején egyszer vettük és átismételtük. A hetedikeseknél most próbálom kicsit megtanítani ezt a témakört. Nagyon fontos dolog az, hogy jó vízminőség legyen a Dunában, és most megnézzünk egy pár olyan paramétert, amit lehet megvizsgálni, és először is megnézzük, hogy milyen a pH értéke a víznek. PH érték az mit jelent? Savas vagy dúgos, nagyon helyes. És két nagyon fontos anyagot kimutatunk. Az egyik a foszfát ionokat, a másik a nitrit ionokat, amelyek meghatározzák a víz minőségét. A diákoknak az egyes állomásokon többek között kémiával, matematikával és fizikával kapcsolatos játékos ismeretterjesztő feladatokat kellett megoldaniuk, és természetesen a Duna Tolnai holtágáról tanulhattak. 1945-ben volt egy nagy fagydugó, az Domboriból lehetett látni, meg Bogyiszóról, mert megcsillant, azt mondták, a holdnak a fénye. Annyira föltorlódtak a jégtáblák, hogy a faluból lehetett látni, hogy csillogott valami. Tehát több száz méter magasan föltorlódtak. Ez volt egy jegesár, aztán utána volt egy másik, 1956-ban egy árvíz, de itt ezeknél a medreknél már mindenhol magas töltéseket csináltak. Csontkukacról érdekesség. Ugye mindenfélét föleszik, főleg dögöt. Mert hogy mondjuk egy dögre teszi rá a petéket a légy. De hogy az első világháborúban mi volt ez jó, a szalitéceknél mindig volt csontkukac. Ha volt valakinek egy elfertőződött sebe, abba beletettek két kukackát, a kukac megette az elhalt részt, és így tudott gyógyulni a seb. Tehát ezt még gyógyászati alkalmazásban is